Na most például okáért jött ez a HP, szintén nem működőként adták el. Semmi baja. Az egyetlen problémája az volt, hogy a SATA csatlakozó, ami bele van építve, ez teljesen széttörték benne. Na most, oké. Kiszedtem belőle az alaplapot, rádugtam egy SSD-t, és láss csodát, ez is bootolt. Aztán utána szintén Winteren találtam egy replacementet, tehát ennek egy cseréjét, vadonatújat, szedték ki egy vadonatúj, oké. Kiszedték egy gépből, egy csavar, kicseréltem. Ebből nem tudok videót csinálni. Azért így visszatekintve egy kicsit naív kijelentés volt, hogy erről nem tudok videót csinálni. Most már tudok, most már csinálok róla videót. Ugyan 7 hónappal ezelőtt annyi említést tettem róla, hogy csatlakozót kellett benne cserélni, szintén nem működő laptop, egy csavar, hűha. Igen, 2-3 héttel ezelőtt végül eladtam a laptopot, és hát el is küldtem, hogy ebből mi lett, az már egy másik sztori. Ugyanis a laptop, amit elküldtem, egy teljesen működő laptop volt, viszont amit visszakaptam, ugyan külsőre nagyjából ugyanúgy néz ki, mint amit elküldtem, de még csak közel sem az. És persze ezt bizonyítani is tudtam. Egész ügy lett belőle, oda-vissza, Vinted support. Nagyjából teljesen céltalannak tűnt az egész, ugyanis az egész Vinted platform arról szól, hogy mindig a vevőt védik. Minden körülmények között a vevőt fogják védeni, ha kell, ha nem, és bizony, hogyha eladó vagy, akkor készülj fel a legrosszabbra. Na most nem szoktam hagyni magam, főleg nem ilyesmiben, és mivel nagyon ismerem már ezt a fajta átverést, kint Amerikában is rettenetesen közismert dolog, visszatérő dolog, Amazonról megrendeled például a működő szerszámokat, fúró, véső, akármicsoda, kipróbálod. És hát ugye ott van ilyen 2 hetes visszaküldési garancia. Nem tetszett a termék, visszaküldesz egy téglát, vagy a már beszart fúródat. Vissza fogják venni a pénzedet, és visszakapod, és nem tudnak mit csinálni, nem tudják bebizonyítani, azt fogják mondani, lehet, hogy a postán, vagy lehet, hogy a csomagküldő hozzányúlt. Itt is igazából próbálták erre kihajazni a dolgot, a vásárló is mindvégig ezen lovagolt, hogy de hát lehet, hogy a postán nem téged hibáztatlak, lehet, hogy a postán történt a dolog, lehet, hogy a csomagküldő, lehet, hogy a szállító ott megsérült. Ez nem megsérült, bazd meg, ez egy teljesen másik laptop. Itt szó sincs erről. És most akkor ez bizonyíts be nekik. De egészen addig, amíg nincsen jogi útra terelve az egész, és nincsen róla papírot, hogy tettél feljelentést, le se fogják szarni. Úgyhogy azért küzdesz nagyjából, hogy visszakapd a termékedet. Hajrá! De sikerülhet. Hogyha elég kitartó vagy, visszakaptam a pénzemet, viszont ő mindenhogyan nyert. Neki lett egy működő laptopja, teljesen ingyen. És nem is az a 14 000 forint, ami ebben az egészben iszonyatosan felhúzott, hanem maga a tudat, hogy van olyan ember, aki ennyire hülyének tudja nézni a másikat, és elhiszi, hogy ez rendben van. Sajnos másik országban tartózkodik az illető. Ha nagyon szeretném, persze lehetne feljelentést tenni, de szerintem aki már tett ilyesmit, az nagyon jól tudja, hogy majd pár hét múlva kapja szépen a levelet tértivevénnyel, hogy a nyomozást lezártuk sikertelenül, eredménytelenül, főleg, hogyha ismeretlen személy ellen tetted, amikor meghúzták a kocsimat, pont ilyen volt, semmi értelme. És tényleg nem az a 14 000, sokkal több idő, sokkal több pénzbe kerül, és egyáltalán nem ér ennyit az egész, főleg nem egy ilyen ember. Na most sajnos ezeknek van létjogosultsága, és itt vannak közöttünk, és nem tudsz mit csinálni. Nem pont erre gondoltam, amikor azt mondtam, hogy készülök nektek valamivel, így a csatornának az 1 éves szülinapja után. Igen, egy kicsit csúsztunk emiatt is,
amint az látható, aki már régóta velem van, aki régóta nézi a videókat, hogy közben elköltöztem, tehát teljesen másik háttér van mögöttem, teljesen máshol vagyok. Emiatt is csúsztunk egy kicsikét, úgy nagyjából szerintem 1-1,5 hónapot csúsztunk így a videózással, és hát természetesen minden projekttel is. De nem csüggedünk, egyáltalán nem csüggedünk. A cél az lenne, hogy ugye mivel mondtam, hogy készülök valamivel, az volt a terv, hogy szintén szerzek be alkatrészt, valami hardvert, és ebben kérném a segítségeteket. Arra lennék kíváncsi, hogy nektek mi tetszene. Ugyanúgy szeretnék visszaadni a nézőknek. Továbbá a laptopot is, hogyha meg tudom javítani, most már csak azért is el fogom ajándékozni. És valószínűleg valamelyikőtöknek. Úgyhogy ebben szeretném kérni a segítségeteket, hogy írjátok meg, ha lehet, akkor csinálok egy szavazást, hogy mit szeretnétek, hogy kikerüljön sorsolásra köztetek, és én akkor ezt elintézem. Legyen az videokártya, CPU, akármicsoda. De igen, most egyelőre maradt ő. Megmutatom közben képeken, hogy mennyire volt pofátlan az átverés maga. Valószínűleg laikusként az ember nem venné észre, hogy ez ki lett cserélve, de az nem én vagyok. Odafigyelek a dolgaimra, észreveszem a legapróbb különbségeket is, tehát kétség nincs afelől, hogy itt az embert hülyének nézik, és valószínűleg ebből csinálják a pénzüket. De nem fog elbátorítani attól, hogy továbbra is használjam a platformot. Az ilyen patkányok mindenhol ott vannak, és ott is lesznek. Annyit tudok tenni, hogy felhívom a figyelmeteket arra, hogyha esetleg használnátok a platformot, akkor mielőtt feladtok bármilyen csomagot, és ezt én is így teszem, csináljatok képet mindenről. A csomagolásról is, a termékről is, szériaszámokról, ugyanis nekem ez mind megvan. Közben mutatom is, hogy ugye mondtam, mik a különbségek. A szériaszámról már ordít, már csak a billentyűzet kiosztásról is ordít, a kopásokról, hiányzó hinge, a belseje meg van olvadva. Ez nem az a laptop, amit eladtam. És szerintem elég egyértelmű. De mivel a Vinted egészen addig nem foglalkozik ezzel, amint mondtam, nincsen jogi útra terelve, ők azt fogják mondani, hogy hát lehet, hogy a posta közben nem tudjuk bebizonyítani, hogy a vevő volt az, ezért inkább kompenzáljuk mind a két oldalt, és legyetek boldogak. Mutatom az üzenetet is, amit kaptam a Vinted supporttól, nagyjából 2 hét szívás után. Nagyon PC. Maradjunk ennyiben. De igen. Szóval rövid videó, nem nagyon szerelünk se laptopot, se konzolt, ugyanis ez most így alakult, de írjátok meg nekem, hogy mivel készüljek. Addig én megpróbálom ezt az amúgy be sem kapcsoló, még csak áramot se kap a laptop, megpróbálom megjavítani, vagy a kuka, akkor kuka, van másik laptop, amit el tudok ajándékozni nektek, sokkal jobbak, persze. Írjatok, és valamit kitalálunk. Aztán remélhetőleg hamarosan, és nem pedig megint 2 hónap múlva, 1 hónap múlva találkozunk a következőben. Sziasztok!